Szenes Andrea műsora. Ismerőseink. Politikusok, közéleti személyiségek. Úgy, ahogy máskor nem. Egy kicsit közelebbről. Magyarország beszélget. Szenes Andreával. Pozsga Imre egy név, akiről a különböző generációkban igencsak különböző képek élhetnek. 1975-től kulturális miniszterhelyettes, majd miniszter, utána művelődési miniszter, ahonnan egy idézőjelben vett rossz beszéd miatt a Hazafias Népfront főtitkárává száműzik. Kádár János leváltásakor felmerül a miniszterelnök utódaként, ami végül Grósz Károly lett. Az OMSZP-ben alelnök. Köztársasági elnök jelölt 1989-ben, amikor is lemarad. Találgatják, hogy Magyarországnak nem ilyen egyéniségre volt szüksége. Sopronban kikap a képviselőválasztásokon, majd kilép a pártból. A bibliai Mózeshez is hasonlítják, aki 40 évig vezette népét a sivatagon át, de ő maga az ígéret földjére már nem léphetett be. Létrehozta a Nemzeti Demokratikus Szövetséget, egyetemi tanár, valamint a Magyarok Világszövetsége Szent László Akadémia rektora. Az ön pályája kicsit olyan, mint a hullámvasút. Viszonylag gyakori változások a közéletben, nagy sikerek, fontos lázadások, vereségek, majd ismét talpon. Ezek váltogatták egymást a magyar mostani történelem tengerében, hullámain. Mi az, ami a sok hullámzásban mindig ugyanaz maradt Pozsga Imrében? Tetszik nekem a hullámvasút hasonlat, de hogyha igazán meghatároznám magam, azt mondom, hogy én a hullámvasút alapjába vagyok beépítve, és fölöttem hullámzanak a dolgok. Ha jól meggondolom, egész életpályámat fölmérem, akkor egy határozott és félreérthetetlen, félreismerhetetlen irány van benne. Az egyik, hogy mindig szeretek az elesettek, a gyámoltalanok oldalára állni és segíteni, néha velük együtt vereséget szenvedni, néha velük együtt sikereket elérni. A másik ismeri századunkat, meg ismeri ezt az utóbbi fél évszázadot is, ugyan meg nem élhette ilyen fiatalon, de könyvekből, információkból azért láthatja, mi minden történt itt. A cikcakok az életben vannak, és ilyenkor néha abban a látszatba keveredik az ember, mintha ő tenné meg a cikcakos lépéseket. Valahogy én így szemlélem magamat, ha egyáltalán eszembe jutok önmagamnak. Nem nagyon foglalkoztat az a tárgy, amit úgy hívnak, hogy Pozsga Imre. De ha mégis erre gondolok, akkor azért nehogy azt hallja ki a szavaimból, hogy én tévedhetetlennek tartom magam. Nagyon súlyos balfogásaim voltak az életemben. Nagyon súlyos és néha menthetetlen tévedések, de aki 50 évet végig dolgozott ebben a közéletben, most túl sokat mondtam, mert hiszen annyi még az én életemben se tellett ki a közéletre, az ilyen balfogásokra is alkalmat kapott bőségesen. Menjünk vissza ennek a hullámvasút útnak a legelejére. Bár az ön ősei a családi hagyományok szerint ugye nemesek voltak, hisz ezt jelzi a pozsgai népben az Y, a köztudatban mégis úgy vonult be, mint első generációs értelmiségi, aki ugye elindult egy földpadlós falusi házból, nagy szegénységből, és onnan küzdötte fel magát. Mi az, ami önt rávitte 1950-ben, hogy belépjen a pártba? 17 éves voltam, és úgy hittem, hogy az addig megnyílt lehetőségeimet ez a párt nyitotta meg. Sokan voltunk így nemzedéktársaim közül, hiszen valóban, ahogy az indulásomat jellemezte, az eredetileg nem ebbe az irányba tartott. Legfeljebb, hogyha ipari tanuló vagy ipariskolás lehettem volna valahol a környékbeli üzemekben vagy kisiparosoknál, viszont kinyílt a középiskola kapuja, és ráadásul egyenesen egy olyan intézményé, amelyik a Herceg Eszterháziak legszebb kastélyában, Fertődön működött. Gondolhatja egy nagytetős házból fölívelni egy hercegi kastélyba, milyen élmény volt. És nekem azt szugerálták, azt sugalták, hogy mindezt a kommunista pártnak köszönhetem. Annak a pártnak, amit akkor MDP-nek hívtak, ugyan
ez a párt is átesett néhány névváltoztatáson, de a lényege a kommunizmusra való elszántság volt, és én valószínű hitre termett és meggyőződés szerint élni tudó ember vagyok, ezért ezt nagyon hamar saját belső hitemmé, meggyőződésemmé alakítottam, amit először üzenetként kaptam meg. Így aztán azt sem mondhatom, hogy ez kizárólag a kommunisták csábítása volt, ami velem történt, a saját odaadásom is benne volt ebben. Szinte évtizedekre szóló odaadásom, hogy elfogadtam ezt az ajánlatát a világnak, és úgy éreztem, hogy ez nem csak az én felszabadulásomat és pályám felfelé ívelését tette lehetővé, hanem az egész emberiségét. Akkor tudja, tizenéves korában az ember mindig a nagy-nagy globális világban gondolkodik, aztán tér vissza a földre. Filozófiát kezdett aztán tanulni, ugye a Lenin intézetben. Hogyan alakult a viszonya az évek folyamán Marx-szal? Hát a hit alapját jelentette nekem. Az a marxi mű, amelyből ugye magamnak is a saját világnézetemet kiókumláltam. Melyik a gazdaságfilozófiai kéziratok? Hát elsősorban a gazdaságfilozófiai kéziratok. Azt mondom, hogy a 19. század leírása és megismerése ma sem lehetséges a marxi életmű nélkül, még akkor is, ha tudom, hogy kolosszális tévedések vannak benne. Amikben ön akkor hitt? Amiben én hittem. És pont a legnagyobb tévedések. A legnagyobb tévedésekbe hittem. Abba, hogy egy új társadalom egyszerűen megcsinálható. Meg kell tervezni, ahhoz gárdát kell szervezni, ahhoz élcsapatot kell hozzárendelni, amelyik majd viszi előre a tudatlan társadalmat, és majd rájön ez a tudatlan társadalom, milyen boldog lesz, hogyha éppen ezeket követi. Én boldog voltam, hogy majd engem fognak követni. Ez teljes hittel, illúziókkal, ez teljes hittel, illúzióval hazudnék, hogyha ezt elhallgatnám, nem akarok hazudni. Egész életemben egy dologra törekedtem, az igazságra. Az igazságnál is nagy melléfogások lehetségesek. Vitrai Tamás 1990-ben készített önnel egy Közelkép című műsor keretében zajlott beszélgetést, és föltette ezt a kérdést magának, hogy mondja Imre meg a kommunista, és még akkor is igennel válaszolt, némi csönd után ugyan, de igennel válaszolt. Igennel válaszoltam. Így volt. Én kommunista voltam hosszú-hosszú éveken, évtizedeken keresztül. Még akkor is annak vallottam magam, amikor már rettenetes nagy kritikával néztem azt a művet, ami a kommunisták kezéből kikerül. A 60-as évek végétől én akkor már nagyon-nagyon szemben álltam bizonyos gyakorlati tényekkel, ezért kerültem én a reformerek táborába. Ne ugorjuk át 1956-ot, ami önt, ha jól tudom, akkor Kecskeméten érte, 5 éves egyetemista hallgatóként. Ugye ezt az időszakot ön értékelte először másként. Ön mondta ki először, hogy ez egy népfelkelés volt. Mit érzett ebből akkor? Nyáron kitűztük november 3-ára az esküvőnket, képzelje el, 56 nyarán valaki november 3-ára esküvőt tervez, micsoda világ ez, ugye? Hát az esküvő napját elsodorták az események november 10-én, de még majdnem ostrom állapot közepette. Házasodtunk össze, ezzel én nem kibújni akarok az 56-os események alól, csak egyszerűen partra vetett halként éltem meg, hiszen az egyetemről kiváltam. Egy vadidegen, személyes ismeretség nélküli közegbe, Kecskemétre kerültem, és riadtan néztem, hogy mi történik az utcákon. 31-én följöttem Budapestre, a köztársaság téri placot láttam. Az egyetemre bementem a riadt csoporttársaimmal, és zavarodott egyetemistákkal találkoztam. Majd jött november 4-e, és 10-én megházasodva elszegődtünk egy építőipari vállalathoz, hogy legalább némi pénzünk legyen, mert az egyetemi ösztöndíj nem működött, ahol elmentem dolgozni, azok nem fizettek. Így én a 9. kerületben, a Páva utcában újjáépítésen dolgoztam. Ott az Üllői út végig, ott az Üllői út környékén, a feleségemmel, akkor már feleségemmel együtt. Majd folyamatosan